Üdvözlök mindenkit! Itt vagyunk Vegasban, a Team 23-on. Olyan szerencsés vagyok, hogy a MetaInf csapatával én is el tudtam jönni ide, azért, mert megnyertem a villámelőadást. Adjatok elő ti is a villámelőadáson, a Magyar Atlassian Day-en. Szóval, nézzünk egy kicsit körül. Beérkeztünk a nagy terembe, ahol közel 100 darab vendor helyezkedik el. Középen van az Atlassian saját standja. Csak hogy a méreteket érezzük, ez körülbelül 5 méter magas. Gyakorlatilag e köré van berendezve az egész terem. Óriási nagy. Azon kívül vannak előadó helyszínek, és még egy ugyanilyen giganagy csarnok van arra, hogy a keynote-okat, a nagy előadásokat tartsák. A Team konferencia során nagyon-nagyon értékes keynote-ok hangzanak el. Ugye, ahogy említettem korábban, az első napon James Cameronnal volt ez a keynote. Elképesztően izgalmas volt, ott ül a csávó, és nagyon éles, nagyon jó dolgokat mond, ott ülsz és azt mondod, hogy wow, föltölt energiával, elképesztően jó. Második napon vannak úgymond a fő keynote-ok, ekkor az alapítók, illetve különböző felső vezetők elárulják, hogy milyen újdonságokkal készülnek. Képzeljétek, éppen 20 éves idén a Confluence. Gondoltad volna? Ez az egyik a kedvenc Atlassian termékem, mert annó ez volt az első Atlassian termék, amivel én kapcsolatba léptem. Confluence-t néhányan pont amiatt nem szeretik, hogy egy jó nagy fehér lap, és most én mit kezdjek ezzel, hogyan alakítsam ki ebben a meeting meg notes-omat, vagy a projekt dokumentációimat. Van, aki meg pont ezt szereti benne. Na, a nagyszerű hír az az, hogy azoknak is van újdonság, akik azt szeretik, hogy strukturálatlan, és azoknak is, akik pedig több struktúrát várnak tőle. A Confluence Whiteboard egy nagyon érdekes új funkció lesz a Confluence-ben, aminek a segítségével alapfunkciókkal, mint egy sticky notes elkezdhetsz brainstormolni, gondolkodni, tervezni a Confluence-ben. És ami nagyszerű az az, hogy a zsirával közvetlenül össze lehet kapcsolni majd ezeket a jegyzetelemeket, így a strukturálatlan gondolkodás és a feladatközpontú struktúráltság összekapcsolódik majd ennek segítségével. Azok számára, akiknek pedig pont a több struktúráltságot várták a Confluence-től, a K15T-nek volt egy szuper add-onja, amit megvett az Atlassian, és most Confluence Database néven elérhetővé teszi mindenki számára. Ez igazából egy dinamikus, struktúrált táblázat. Miben tud ez többet, mint a beépített, eddig is jól ismert Confluence táblázat? Hogy például minden egyes celláját, sorát, vagy az egész táblázatot meg tudod hivatkozni bárhonnét. És képzeld el, hogy van egy táblázatod, ami mondjuk nyilván tartasz valamit, akár egy felvételi processzt, akár valami beszerzést, akár projektnek különböző paramétereit. És ugye egy adott celláját, ami valakinek fontos, különböző helyeken a Confluence-ben, más space-ekben meghivatkozol, és azt egyetlen egy helyen átírják, akkor mindenhol szépen befrissül. Ez egy egészen izgalmas történet, úgyhogy én bízom benne, hogy mindkét tábor számára izgalmasabb lesz a Confluence ezen túl. Nagyon szuper új automatizmusok jönnek, akár egy megbeszélés emlékeztetőt, akár egy projektdokumentációt időzítetten sablonból le tudsz majd generálni. Az ismétlődő, unalmas munkákat megcsinálja majd helyetted a Confluence, hogyha ezeket jól beállítottad. És végül, ami nagyon szuper, hogy az Atlassian egyre komolyabban reagál arra, hogy mi van akkor, hogyha nem a szűk csapattagok akarnak csak együttműködni egymással. Külső partnerek, alvállalkozók, egy gyors review valakitől, erre 3 megoldást is nyújt. Az egyik az az, hogy létrehozhatsz ilyen egy spacehez hozzáférést kapó vendégfelhasználókat. Minden userre 5 ilyet tudsz ingyenesen felvenni, és azon a munkaterületen belül ők teljes értékű felhasználók lesznek. A másik a csak olvasható módban meg tudod osztani teljesen külső felhasználókkal a Confluence oldaladat, és a harmadik pedig az, hogy egy Chrome kiegészítő segítségével gyakorlatilag egy külső weboldalba beágyazott Confluence oldalt is tudsz a saját felhasználó neveddel például kommentálni. Elképesztő beszélgetések vannak, nagyon-nagyon jó játékokat hoznak. Az egész egy igazi élő közösség, amit érdemes megtapasztalni egyszer élőben is, mert lehet nézni erről videókat, amikor az ember itt van,
teljesen más. Egy giga csarnokban mindenki azért van itt, hogy az Atlassian termékeit, az Atlassian addonjait és az Atlassian megoldásait megismerje. Oh, wait. Mi az, ami mostanában felzaklatta a világot az utóbbi pár hétben, pár hónapban? Biztos, hogy kapásból rávágjátok azt, hogy az AI, vagy mesterséges intelligencia. Azonban az AI-nak, mint megtudtuk, van egy másik jelentése is, Atlassian Intelligence. Ez volt talán a legnagyobb durranás a Team 23 rendezvényen az Atlassian részéről, hiszen a mesterséges intelligencia szinte minden terméküket átjárja majd. A Jira Service Managementben segít majd a workflowing automatizálásában. A Slackben pedig válaszol a kérdéseket feltevő kollégáknak. A Confluence-ben tartalmakat generálhatunk vele. Az új szlogen pedig ne keres, hanem kérdezz, hiszen természetes nyelven fogalmazhatjuk meg kérdéseinket. Mindezt akár 26 nyelven, köztük magyarul is. Az Atlassian ezzel egy új szintet lép az innovációban. És ami a legjobb ebben, és azt olvastuk, hogy a Virtual Agent, az új csapattag a Service Management felhasználók számára ingyenes lesz, az Early Access felhasználóknak teljes funkcionalitással, de a Premium vagy Enterprise Cloud ügyfeleknek pedig teljesen ingyenes lesz. Harmadik napon reggel volt az utolsó kínót, ahogy sétáltam be, nekem az tök érdekes volt, hogy ilyen reggeli shotok voltak ott igazából, de nem úgy, mint húsvétkor, hanem ezek a gyömbér vitamin shotok. Ezt gyorsan le is húztam egyet, tehát meg volt rá a reakcióm. És akkor utána el is kezdődött a CNN-nek egy műsorvezetőjével, Van Jones-zal egy beszélgetés, de hát igazából, ahogy így megismertem, a Van Jones nem csak egy műsorvezető, hanem aktivista, tesz a környezetvédelemért, a rasszizmus ellen fellép, azért, hogy egyenlőség legyen. Néhány dolog, amit én ebből hazahoztam magammal, az az, hogy egyrészt így többször elismételte azt, hogy egy csapatban nagyon fontos az, hogy nobody's perfect. És akkor ez egy ilyen kis szójáték arra, hogy senki nem tökéletes. Tehát, hogy hibázol, mindenki hibázik, és vezetőként az a felelősséget, hogy ilyenkor ne eltipord, hanem segíts neki megoldásokat találni. De egyébként ilyen csapatkémiában is nagyon fontos ez, hogyha egy csapattársad hibázik, az nem probléma. Tehát, hogy muszáj valami megoldást találni együtt, és azt megbeszélni, hogy hogyan akadályozzuk meg azt, hogy ez megtörténjen még egyszer, de ezt nagyon sokszor ismételte, ezt a nobody's perfect mondatot, és ez úgy érzem, hogy ez egy olyan dolog, bár a MetaInf-nél ez egy ilyen alapelv, úgymond, hogy együtt keresünk megoldásokat a problémákra, még inkább megerősítette bennem ennek a fontosságát. Ezennel vége van a Team sorozatunknak. Remélem, hogy nektek ez tetszett. Tudtunk valami kis háttérinformációkkal szolgálni számotokra, megmutatni, hogy ennek a Las Vegas-i konferenciának milyen is a hangulata. Most nekünk a hétvégén egyébként majd közösen el fogunk menni a Grand Canyonba. Köszönjük, hogy velünk tartottatok, találkozunk a következő videóban. Sziasztok!